Total Car erőmérő soron következő epizódjában ezt a Renault Clio-t fogjuk megmérni, ami egy RS verzió 197 lóerős motorral. Az autó 2006-ban az év autója lett, ez a konkrét példány 2007-es, és a gazdája nemrég jutott hozzá, egy népszerű autós oldalról vásárolta külföldről. Ez nem egy bevásárló autó, eléggé motorsportos kivitel, több külső árulkodójel is van. Talán látszik, hogy vannak egy kis apróbb légterelők az autó elején is, a hátulján is, és itt érdemes egy pillanatra megállni a gyönyörű szép fék mellett. Egy 4 dugattyús Brembót kapott az első tengelyre ez az autó. Nyilván ennek azért van fontos szerepe, mert az autó orrmotor első kerékhajtás lévén rendkívül nagy aránya van a tömegének az első tengelyen, és természetesen ehhez a fék teljesítmény is hozzájut. Ha egy picit hátrébb megyünk, légkiömlőket találunk, és a hátulján ez az érdekes elem nem más, mint egy örvénykeltő. Vortex Generator, hogyha angolul sokan olvastuk, vagy nézegetjük, pusztán az a lényege, hogy az örvénylés keltésével az autón tetején áramló réteg könnyebben leválik, összességében kisebb az autónak a légellenállása, sokkal nagyobb sebességet tud elérni, valamint azzal, hogy itt leválik a réteg, csökkenti az autó hátsó tengelyén az emelőerőt, ezzel is növelve a stabilitást. Szóval elég sok dolgot tettek a Renault Sport mérnökei, hogy egy igazi kis sportos méregzsákot kapjunk. Hallgassuk meg a tulajdonost is, hogy mit gondol erről. Hosszas keresgélés után mondhatom azt, mindenképpen egy ilyen kis hot hatchet szerettem volna, de itthon nem voltak legalábbis olyan megfelelő példányok, amik nekem szemem megakadt volna rajta. Így elkezdtem külföldi oldalon keresgélni. Egy népszerű külföldi oldalon találtam ezt az autót, Lengyelországban volt. Kimentünk és megnéztük az autót, és olyan állapotú volt, amilyennek én gondoltam. És egyetlen egy pici hibája volt, hogy kicseréltek rajta szinte mindent, trafót, gyertyák, a vezérlésmódosítókereket, de valamiért az autó nem ment nekik alul. És nem jöttek rá, hogy miért. Elhoztuk, és itt egy kedves ismerősöm, aki nem mellesleg Renault szakértő, mondta, hogy a vezérlés egy fél fokkal el volt rakva, és a két vezérműtengez egymással szembe állt egy picit, és nem ment úgy alul az autó, ahogy kellett neki. Visszarakták, aztán nagyon kíváncsi leszek, hogy mit tud. Nem volt még az autó soha padon. 15 000 kilométert mentem ezzel az autóval. Most vettem, 2020 januárjában hoztam be. Amit láthatunk rajta, pár módosítást, azokat már te végezted? Nem, ezt így vettem. Ezt egy az egybe így vettem. A kipufogót cseréltem csak én ki. A leömlő már rajta volt, de a végdobot én raktam rá, mert szerettem volna egy kicsit sportosabb hangot, mert hát gyárinak ilyen hajszárító. Szomszédok se vették észre addig, ugye? De addig nem nagyon. Most akkor nekifutunk a görgőknek. Mit tippelsz ezekkel az előfeltételekkel? Tehát egy jól beállított vezérlés, nem sok kilométer. Kihegyezett szívómotor lévén nem vagyok 100%-ig biztos benne, hogy ez újkorában is tudta azt az értéket, amit ráírtak. Így egy 185 lóerőt mondok arra. 190-ben már nagyon boldog lennék. Tehát 197 volt a gyári. Igen, 190-ben már nagyon boldog lennék. Nagyon boldog lennél. Hát én hallottam beállni az autót, igazából egészséges a hangja. Becsülni nagyon nehéz ilyen esetben, azért mégiscsak egy elmúlt 10 sok év. 13, azóta, igen. Inkább 185-re tippelnék én is, és ha kellemesen csalódunk, akkor mindannyian boldogok leszünk. Így van. Köszönöm. A mérés kezdetekor, a gyönyörű hangon kívül, amit el kell mondani, hogy bámulatos volt, én zajvédőt sem használtam, feltűnt egy sík görbe, ugye a kék görbénk a kerék teljesítményünk, ezen
már volt egy sík felület, ami már kezdett gyanúsá válni, ezután persze elkezdett emelkedni a teljesítmény, és amikor már vártuk, hogy vége a szárnyalásnak, akkor még mindig volt tovább, és egészen 7855-ig pörgött a motor, szédületes, tudva azt, hogy milyen hosszú löketű ez a motor, ez egy komoly dugattyú sebességeket hoz magával. A teljesítmény az sajnos nem lett valami parádés. 169,4 lóerőt mértünk a normára visszaszámítva, és ami nagyon furcsa, hogy ezt a leszabályzási fordulatszámon éri el, és a felfutás sem tökéletes. Előkerestük egy korábbi mérés eredményét, és ezzel összehasonlítanám egy pillanat alatt a vastag, amit mi mértünk, és a vékony vonal az pedig a gyári érintetlen autónak a teljesítménygörbéje. Ez a kettő a teljesítmény, és ha megnézzük, ugyanúgy 4 és 5 ezer között találunk egy pici hullámot, de nem beesést, nem olyan nagyot, mint itt, és a jellege azért leköveti, tökéletesen leköveti a nem tuningolt autót, annyival, hogy az korábban leszabályoz, korábban van a teljesítménycsúcs, és van egy kicsi leszálló ága is a teljesítménynek, míg a mi esetünkben lényegében a leszabályzási fordulaton értük el a maximális teljesítményt. Volt mind a kettőnknek tippje, és kérdezném a tulajdonost, hogy mit gondol erről az adatról. Egyáltalán nem vagyok vele elégedett, ezután utána kell menni, hogy mi okozhatja ezt a problémát, de sajnos egyikünk tippje se jött be. Nem igazán. Mit érezni az utcán ebből? Ezt a hullámot, ezt éreztem egyébként. Ezt a hullámot itt ilyen 4000-es, 4200-as fordulat körül. De azért köszönöm szépen a lehetőséget, hogy itt lettem. Köszönöm én is. A Totalcar erőmérő következő autója ez az M6 Grand Coupé BMW lesz, ami a tulajdonos szerint, mivel használt autóként vásárolta, csak annyit tudunk róla, hogy valószínűleg teljesen gyári állapotú, egyedül a maximális sebességkorlátozás került kiírásra. Ha te is kíváncsi vagy, hogy hány lóerős lehet ez az autó, iratkozz fel a Totalcar YouTube csatornájára.